This book. Ez a könyv. That book. Az a könyv. These books. Ezek a könyvek. Those books. Azok a könyvek. The letter. A levél. In the letter. A levélben. That letter. Az a levél. In that letter. Abban a levélben. That dog. Az a kutya. About the dog. A kutyáról. About that dog. Arról a kutyáról. These bags. Ezek a táskák. In these bags. Ezekben a táskákban. Those doors. Azok az ajtók. On those doors. Azokon az ajtókon. This book. Ez a könyv. That book. Az a könyv. These books. Ezek a könyvek. Those books. Azok a könyvek. The letter. A levél. In the letter. A levélben. That letter. Az a levél. In that letter. Abban a levélben. That dog. Az a kutya. About the dog. A kutyáról. About that dog. Arról a kutyáról. These bags. Ezek a táskák. In these bags. Ezekben a táskákban. Those doors. Azok az ajtók. On those doors. Azokon az ajtókon.